Sziasztok! Én Darázs László, remélem megfogalmazni a nevemet, mert egy kicsit más volt, de ahhoz, hogy tudjátok, az igazi nevemet, ott van a csatornán, oda is van írva, és térjünk a lényegre. Na, most kérem szépen, hogy én egy új videós szeretnék lenni, és ismerek egy pár videós, akik nagyon híresek, és már találkoztam velünk a máson, meg a mesterem célodán, de mellett ott is van egy ilyen kisebb videós találkozó. Igazából igen. Nem mondom meg, hogy hol lakok, mert mindenki szeretne, hogy én most már igen, de a lényegre fogok térni. Új videós vagyok, azt már ugye elmondtam. És igen, valaki biztos, hogy várja, hogy jön egy új videós, meg ilyenek, de most azt mondom, hogy valaki nekem még írta is az előző nem tudom minbe, 5 minut múlva elvileg videós, elkövetkezett az az idő. Na, és akkor ugye igen, és ugye az a nevem, hogy Pro Admin. Valakitől hallottam erre? Sziasztok, ez egy bejelentő videó volt, hogy még találkozunk. Csőztök. Én Pro Admin voltam.